bocs, csak figyelj, csak tudod, hogy nem lakhatok olyan közel a sulihoz. Rossz kutya! Ez pont a kedvenc bonkon volt, öreg! Szereted azt a labdát, igaz? Mostanában Doug egy új játékot játszik velem. Az a neve, hogy hozzad faszom. Hozzad! Az a lényege, hogy Doug elvisz kocsival baromi messzire, Sayonara, hív barátom. eldobja a labdát, és hazamegy nélkülem. Én meg elmegyek a labdáért, és hazatalálok. Mikor visszahozom a labdát, azt mondja, fasz. És ebből tudom, hogy én nyertem. Hozzad! Mostanában sokat játsszuk ezt. Faszom! Néha 3-szor, 4-szer is egy nap. Hozzad! Faszom! Hozzad! Faszom! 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 A kutya! Faszom! De még hogy? Megint nyertem! Ennyi. Neked annyi.